Fejükbe szítsa a lángot, és dönges bátran a falat. Sziasztok! A mai videóban ismét ellátogattunk a Közlekedési Múzeum raktárába, és egy újabb szovjet nagykasznit, a Zimet hozzuk el nektek. Tartsatok velünk! Nagy szeretettel és tisztelettel üdvözöljük a csatorna nézőit, innen a Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum egyik raktárából. Én Hézser Péter vagyok, a restaurátorosztály vezetője. Mai megtisztelő feladatom bemutatni ezt a gyönyörűséget. Ez egy ZIM 12-es, ami aztán később GAZ 12-es néven futott, de erről mindjárt bővebben is beszélünk. Ez egy nagyon amerikai kinézetű autó, hiszen szovjetek előszeretettel másoltak. Ez egy Buick Super karosszéria, amit láttunk, de hát az erre karosszérián kívül nagyon sok minden van egy autóban, például a motor és a váltó, valamint a hajtáslánc és a futómű minden más típusból került elő. Az alváz is egy hosszított Pobjeda alváz. Az 5,5 méter hosszú járműnek a tengely távjai elől, a tengely szélességek sem egyformák, úgy sikerült összehozni, hogy hátul 3 személy elférjen, így 40-50 mm-rel is szélesebb a hátsó futómű, mint az első futómű. A motor az nagyon érdekes, majd felnyitjuk ezt az amerikai módon 2 oldalra nyíló motorháztetőt, és belekukucskálunk, hogy a 6 hengeres hajtás az hogyan működik, és hogyan csinálták meg a szovjetek, hogy alkalmas legyen náluk is ez a hajtás. Az autó bekerülése a múzeumba az nem is olyan nagyon régi történet. 2021-ben vásárolta ezt a múzeum, mivel nekünk már a kormányautóból volt egy ZIS nagyméretű autónk, ami páncélozott. Ebből nem készült tudomásom szerint páncélozott, és ugye volt a kisebbik testvére, a Pobjeda, aztán szerettünk volna így a sorba egy 3-ast alkotni, és így sikerült megvásárolni ezt a járművet. Ez az autó szerepelt az ominózus, vagy nem is ominózus, hanem legendás Tanú című filmben, amikor Pelikán József gátőrnek mondta a börtöntársa, hogy az Isten hozta a Pelikán, és mondta, hogy nem fiam, engem, vagyis nem atyám, mert ugye ezt a lelkész mondta, nem atyám, engem egy nagy fekete autó hozott. Isten hozott, fiam. Meg egy fekete autó, szent atyám. Vannak híreid? Ő az a nagy fekete autó, amit ha megláttak az 50-es években az emberek, akkor nem biztos, hogy nagyon örültek neki. Ennek a járműnek még az is az érdekessége, hogy annak idején, amikor ezt gyártották, akkor nem csak középszerű autót szerettek volna, hanem próbálkoztak kabrió verzióval, aztán mentőautó is készült belőle. Ezek elhalt kísérletek voltak. A kabrió az a létraalváz mozgását nem tudta követni, maga a karosszéria, és emiatt lemondtak erről. A mentőautó meg nem volt valami praktikus, úgy, hogy a hátsó csomagtartó fedélen keresztül tolták be, hordágyon a beteget, ez sem vált be, úgyhogy maradt ilyen közép-káder rétegnek az autója, később taxisztak is vele, aztán valamikor már így a 60-as évek végére nem volt akkora Nimbusza, 1950-től gyártották 60-ig ezt a típust, 57-ig ZIM 12 néven, és 57-ben, mivel a ZIM azt jelentette, hogy Závod imeni Molotov, tehát a Molotov valamikori külügyminiszternek a nevét viselték ezek a gyárak, de Molotov már nem volt ideológiailag megfelelő, így hát átalakultak ezek a gyárak, legalábbis névileg Gorki Avtozávod néven futott tovább, és akkor lett belőle GAZ 12-es. United forever in friendship and labor, our mighty republics will ever endure. The great Soviet Union will live through the ages, the dream of a people, their fortress secure. Tehát a gazdag amerikai díszítést kicsit kiegészítette a Szovjetunió a saját jelképeivel. Gondolok itt a gyári feliratok, ez a vörös alapon, ez a szarvas, itt is elől ez a kis vörös árnyalat, minden egy kicsit olyan vörösbe pompázik. Itt oldalt
van ugye az IM felirat vörös alapon egy csillaggal, ebből a csillagból egy egész konkrét méretű, ki van alakítva a hátsó csomagtartó részen, ahol látszik, hogy ott is a vörös csillag szerepel. Ugye ez egy gaz, de még az IM korszakból mindenütt az IM felirat látható, itt oldalt is, és a dísztárcsákon is az IM felirat szépen vörössel van festve, ahogy a korszak színének megfeleljen. Tehát akkor megnézzük a technikai tartalmat, a motorháztetőt, fölnyitjuk, két oldalra nyílt, mint az amerikai Buicknál, csak hát lehet, hogy még vastagabb anyagból csinálták, mivel úgy gondolták a szovjetek, hogy a benne lévő anyag az tükrözi majd a megbízhatóságát. Hát igen, kell hozzá erő, majd valahogy innen fogom kitámasztani. Siker! Ugye itt található a 6 hengeres soros elrendezésű motor, ami amerikai nevén szólítva flathead, tehát egy SV motor. Azt jelenti ez, hogy egy nagyon egyszerű technológiával nem kellett felső vezérműtengely, himbák, hanem oldalról van az égéstérbe be a két szelep, és ugye ettől tényleg megbízható volt ez a jármű, és először a Molotov nevű teherautókban 1945-től 75-ig gyártották ezt a motortípust, csak ott egy alacsonyabb sűrítésű verzió volt. A technikai adatokban szerényen azt írták, hogy 18,5-19 liter között fogyaszt. Én ezt el tudom képzelni egy karburátorral is, de ezen 2 is volt. A személyes tapasztalat az vele, hogy tavaly volt a múzeum 125 éves. A Hősök teréről indult egy regisztrált felvonulás, ahová vártunk 150 járművet, ebből lett 240. Szerettük volna megadni a kereteit ennek az egész felvonulásnak, hogy azért mégiscsak lássák, hogy a Közlekedési Múzeum szervezte ezt az egész felvonulást. Úgy terveztük, hogy elől 2 fekete motor fog menni, 2 fekete BMW, ami felvezető motor. Az egyiket azt Schneller Domonkos főigazgató úr vezette, a másikat egy másik restaurátor kollega. Aztán követte ez az autó, ahol volt egy sofőr, az egyik tanítványom. Hát igazi küzdelem volt neki azért ezzel a váltóval működtetni ezt a járművet. Egy nagy szerencsénk volt, hogy van rajta egy modernizálás, és az elektromos AC pumpa az ezt a 19,5 literes fogyasztást ezt tudta neki adni. Tehát végig tudtunk rendesen menni ezen a több mint 1,5 órás felvonuláson, és aztán őt követte a Pobjeda, és azt pedig Hidvégi János kollégám vezette. Erről vannak nagyon jó kis felvételek, örültünk, hogy egy ilyen rendezvényen meg tudtuk mutatni azért az oldtimer szimpatizánsoknak, hogy a múzeum is tud szervezni egy nagyon jó felvonulást. A szerkezet jól teljesítette ezt az utat, ugye rengeteg torlódás volt a felvonuláson, és a végén éppen hogy csak fölforrt a vízünk, más problémája nem volt a járműnek. Most áttérünk a beltérre egy kicsit. Ugye a beltér, ahogy mondtam már az elején is, hátul 3 személy fér el, és van 2 lehajtható ülés. Ez az ajtó hátrafelé nyílik. A 2 lehajtható ülésen ültek, gondolom azok, akik a testőrök voltak, vagy más nem olyan magasrangú vendégek. Belül plüsskárpit van és bőrkárpit van. Minden ahhoz képest, ahogy a Szovjetunióban lehetett, elég gazdagon van díszítve. Nagyon impozáns megjelenésű belül is ez az autó. A műszercsoport is egészen jól rendezett, jól elhelyezett. Ugye az ampermérő, üzemanyagszintmérő, hőfokmérő, van benne egy felhúzható óra is, ami az időt jelezte, a km/h elérhető sebesség majdnem végig van órázva, 140-ig van órázva, és elvileg 120 km/h tudott felgyorsulni, ehhez kellett 76 másodperc, 100-ra is én úgy emlékszem, hogy valami 41 néhány másodperc alatt gyorsult ez a jármű. Elől is elfér 3 ember, tehát nagyon szépen be lehet ide ülni, nagyon kényelmes ülések, és hát ugye ezek a jó vastag üvegű leúszható ablakok és a jól ismert elefántfül biztosította a szekvenciális klímát az utazóknak. Gondolom azért, mikor a Pelikán Józsefet vitték, akkor nem örült ő annyira ennek az impozáns belsőnek.
Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!